Sziasztok! Ma újra 400-as Ferrari van terítéken, legutóbb a gyújtását építettük át, most pedig a 6 darab ikerkarburátort kell kitakarítanunk, beállítanunk, bekarburálnunk, szinkronizálnunk, aztán kipróbáljuk. Ja, nem ezzel. Ez zene! Ez muzsika! Fontos, hogy megfelelő méretű csavarhúzót használjunk, mert elég érzékenyek ezek a sima, úgymond lapos csavarhúzós csavarok. Nem annyira jó őket lesarkalni, és hogyha túl kicsi vagy túl nagy csavarhúzót használunk, azzal könnyen meg lehet őket sérteni. Van ezeknek a karbiknak egy tök jó tulajdonsága, mivel ezek mondhatni sportcélra készültek, fontos, hogy a próbaköröknél, a tesztek után könnyen lehessen őket fúvókázni, erre hivatott ez a fedél. Ugyanis ez itt a főfúvóka, ez pedig az alapjáratú fúvóka, tehát mondhatni 1 perc alatt lehet őket csereberélni, ami nekünk most nagyon jó. Íme az egyik lelke. Van egy általános tévhit, hogy a két torkú és az ikerkarburátor az mondhatni ugyanaz, de nagy különbség a kettő között, hogy még ennél a két torok egyszerre működik. A két torkúnál ez nem így van, ott a gázpedál az egyik torkot tudod működtetni, és vagy egy vákuum nyitja a másikat, vagy egy bizonyos gázpedálás után kezd el kinyitni a másik torok. Ennél mind a kettő egyszerre működik. Szintén a sportosságot bizonyítja, hogy így cserélhető benne a Venturi, ami pedig ez. Ez szintén motor karakterisztikától, köbcentitől, mindentől is függ, hogy miért használ az ember, és amint látható, kb. Ennyi kicserélni őket. És már kint is vannak. Ez mondhatni a lelke egy ilyen karburátornak, ez az emulziós cső. Ebből is létezik több fajta, illetve a végén lévő főfúvókából, és ez itt látható levegőfúvókából is. Leegyszerűsítve ennek a szerepe annyi, hogy különböző fordulatszám tartományokban a megfelelő üzemanyagmennyiség jusson a motorba, karakterisztikától és minden egyéb dologtól függően. Amit most szerelek ki, ez a hidegindító fúvóka. Ugye ebből is 2 van, ugye 2 torok van a karburátoron. Ami pedig most jön, az pedig egy plusz dolog. Ez a gyorsító fúvóka, ami egy kis dugattyún keresztül, ami ez, gázadásra egy plusz üzemanyag mennyiséget fecskendez be, ezáltal úgymond meggátolva a gázadáskori torpanást. Kispolszkisok tudják, hogy milyen.
amikor hirtelen nyomsz egy kövéret a kis kéthengeresnek, és először csak egy kis hörgés, és akkor utána elszabadul az a 23 lóerő. Nekem is van 2. Ez a gyorsítófúvóka, és nem tudom mennyire látszik, ott van egy nagyon-nagyon picike lyuk. Na azon fúvva, azon megy be a benzin. Hidegindító rendszernek a 2 dugattyúja. Ismét 2 fontos alkatrész következik, ez pedig az alapjárati levegőcsavar, köznyelven CO csavar. Ezeket nem szabad bolond módjára össze-vissza tekergetni. Szintén fontos mozzanat a pillangóknak a helyes beállítása, mert ez nem csak annyi, hogy becsavarozzuk, aztán kész, hanem el kell érni, hogy a lehető legtökéletesebben zárjon. Ezeket a csavarokat nem szoktam kitekergetni, mert gyárilag le vannak biztosítva. Nyilván, hogyha teljesen darabokra szedjük, akkor muszáj kivenni a tengelyt, ahhoz ezeket is ki kell szedegetni. És ezt amúgy a legjobban úgy tudjuk tesztelni, hogy picit forgatgatjuk benne a pillangót, megnyitogatjuk a tengelyt, és amikor szerintünk elérkeztünk a tökéletes záráshoz, bele kell világítani. Hát, ezen még lehet alakítani. Tökéletes sose lesz, de törekedjünk rá. Ezen már csak rontani lehet. Úgyhogy elmentjük a beállításokat. Fontos még kiemelni karburátorban, nem szabad semmit az anyjába állatmódon meghúzni. Csak pont annyira, hogy ez ne akarjon onnan elszabadulni. Egy igazi élmény egy agyonhúzott karburátor talpat például visszasíkolni. Hát ezt a csavart ezt majd kicseréljük, de most egyelőre lehúzom, hogy ne mozduljon meg a pillangó. Ja. Nézzük, hogy ez ne hajlandó lesz-e kijönni. Benzin nincs benne, úgyhogy jó eséllyel nem lyukas az úszó. És egy szűrő. És akkor most már a wellness. A karburátorok beállítása egy ilyen bonyolultságú motornál egy roppant időigényes és maximális körültekintést igénylő feladat. Ugyanis, ahogy látszik, rengeteg állítási lehetőség van.
Az egész művelet azzal kezdődik, hogy lekötjük a gázkarokat egyesével, ugye ebből van 6 darab. Erre azért van szükség, hogy az összes karburátor teljesen független legyen a másiktól. Ugyanis, hogyha valamilyen szinten oknál fogva itt egy kis feszültség van, és ez egy picit már arrébb van, ugye akkor ennek már adok egy gázt, ezzel pedig még nem történt semmi. Ha ezt elértük, akkor egy légtömegmérő segítségével szinkronba hozzuk a karburátorokat saját magával, ami annyit tesz, hogy a 2 torkot szinkronba állítjuk, ezekkel a kis megkerülő levegőcsavarokkal. Ha ezzel megvagyunk, akkor hengersorokra bontjuk a motort, állítás szempontjából. Megkeressük, hogy melyik karburátoron folyik át a közepes mennyiségű levegő. Tehát nyilván egy sorba lesz egy gyengébb, egy erősebb, meg egy közepes. Megkeressük, melyik a közepes, és akkor az hozzáállítjuk a gyengébbet, illetve az erősebbet az alapjárállító csavarokkal, illetve a levegőcsavarokkal, hogyha még arra van szükség. Ha ezzel megvagyunk ugye hengersoronként, akkor ugyanezen csavarok segítségével a 2 hengersort is szinkronba hozzuk, és amikor már mind az összes torok ugyanolyan értékekkel rendelkezik, akkor következik az üveggyertyázás. Az üveggyertyázás elengedhetetlen kelléke, az üveggyertya, ami nem mellesleg egy magyar találmány, nevéből adódóan van benne üvegrész, ami megkülönbözteti az átlagos társaitól. Ugye egy átlagos gyújtógyertyában van egy porcelánrész, ami a porcelán, az itt üveg, amire azért van szükség, hogy ezen keresztül láthatjuk az égésnek a színét, ami ugye a hengerben zajlik, és ebből az égésnek a színéből tudunk következtetni a keverék összetételére, ami pedig itt fel is van tüntetve. A túldós keverék az ilyen pirosos narancsárgás lesz, az optimális, számunkra optimális az ilyen kékes színű, a szegény keverék, amitől irtózunk, az pedig ilyen nagyon világos kék, türkiszkék lesz. Egy kicsi prezentációval tudok szolgálni, azt pedig egy lámpa segítségével fogom elkövetni. Reméljük, hogy látszik is. Ez így fog kinézni. És akkor most nézzük meg ezt működés közben. Eljött ez a nap is, Ferrarit vezetek, Ferrarit javítás után. Első körben azt mondom, hogy a karburálás egész jól sikerült. Nyilván tél van, az autón nyári gumik vannak, nem is az én autóm, vigyázzunk rá, úgyhogy nem tapossuk ki a szemét. De azért lehet érezni, hogy jelentős változások vannak az előző állapothoz képest. Szépen veszi a fordulatot, jól is indul. Az alapjárat kifejezetten stabil. Mondjuk fordulókör az akkora, mint egy Ikarusnak, de hát ez
Ez egy ilyen műfaj. És szerintem hallgassuk a szimfóniát, ami kijön a 12 tagú fúvós együttesből a motorháztető alól. Kurva jó! Ezt kívánom minden autóbuzériásnak. Zseniális! A karburátor az autógyártás történelmének az egyik legjobb találmánya. Gyönyörű, szép, zseniális! Csak Szalacsit tudom intézni, egyebet nem tudok elmondani, kérem kapcsolja ki. 3 hours later. Ez zene! Ez muzsika! Ez... Alapból nehezen találom a szavakat, de ez zseniális. Akkor összegzésként, gyújtás makulátlan, teszi a dolgát ahogy kell, karburátorra kitisztítva, beállítva, zseniális az összesség. Erről nem lehet mit elmondani. Ha további ilyesmi tartalmakat szeretnétek, iratkozzatok fel, itt vagy itt, és csatlakozzatok hozzánk. Pacsi!